kérlek szépen arra hivatkozott, hogy látod apa, Wagner az igazi, ez az igazi zeneszerző, úgyhogy annyira rosszban volt a lányával, de el is váltak meg, mit tudom én. Csajkovszkiról akartam neked mesélni. Hát kérlek szépen volt egy olyan dolog, nem tudom, benne lesz-e, amit én hallottam, hogy valaki ismeretlen megrendelte egy művet, és kérlek szépen, mikor a zenekar felkészült, akkor megjelent az ismeretlen lefátyolozva, a páholyba végighallgatta, de csak ő egyedül. Az egész terem üres volt, és ő lefátyolozva, mint egy nő, tehát biztos, hogy férfi volt, tudod. Na, hogy kíváncsi vagyok, hogy ezekre rátapintett, tudod, ezekre az nem véletlen mondták, hogy ebben olyan dolgok lesznek, hogyha a könyvkiadó, akkor lefóliázva adják ki, kitört a röhögést, tudod. Mert hogy hát nyilván, hogy mindenki rákap majd arra, tudod, mi az érdekesség. Tehát Beethovennek is megvan az én, amit hallottam róla, hogy tényleg az egész, hogy mondják, amit szobrot csináltak róla, minden lehajtott fejjel megy, és kérlek szépen volt egy anekdóta, ugye, mert nem hallott már végén nagyon-nagyon, de megmondom neked, a mai 21. században kérlek szépen megállapították a hajtincs, ami félre volt téve, Beethovennek a hajtincse, tudod, és azt felapították, és kérlek szépen, tudod, már meg lehet állapítani, hogy mondják ezekből a tudományos ügyékről, hogy mi okozta a halálát. Hát képzeld el, ezt szeretett bort inni, mikor leült az asztal mellé, és a bort valamikor úgy tisztították, hogy olmosan, tudod, és az ólom belekerült sajnos a szervezetébe, és tönkretette, tudod, azért már megsüketült, aztán szörnyű körülmények között meghalt. De volt egy olyan nagyon tündéri anekdóta, hogy az utcán mindig lehajtott fejjel ment, és jött a császár, tudod, a kocsival, hintóval, és mindig észrevette, mikor mentek el, hogy nem is köszön, mindenki kalapot levette, lehajoltak a császár előtt, és ő meg nem. És egyszer megállt a hintó, és megszólította bottal meglökösde Beethovent, hogy maga miért nem köszön nekem? Beethoven fölemeli a fejet. Azt mondja, császárok jönnek, mennek, de Beethoven marad. Hát ez arra utalt, hogy Napóleon háborúban, tudod, az összes európai császárokat már megdöntötte Napóleon, de ő maradt, akkor is maradt. Úgyhogy az a bizonyos szimfónia, amit a Napóleonnak akart írni, aztán megváltoztatta a véleményét, és ez a 9. szimfónia az azért sem, hogy jobban meg lehet tudni, amikor bővebben ír, hogy megváltoztatta, amiben a nagy örömóda van, tudod, hogy emberiség fogjon össze, Európának a himnusza lesz belőle. De ezt Napóleonnak az érzésem, hogy Napóleonnak akarta írni, de megváltoztatta a vélemény, mert látta azt a kegyetlen háborút, amit folytatott Napóleon. Na, ez a második kötet, ez se lesz akármilyen, tudod, tele lesznek, sőt, tudatosan hagytak ki ezeket a nagyágyukat, hogy arról fog írni. Na, ennyit tudok, sok minden van még aztán a dolgokról,